Üdvözlöm a Napszemle nézőit, friss híreket hoztunk. Lássuk röviden a fontosakat. 505 tanuló és a tanárok nagy többsége is székelyruhát öltött a hagyományőrző napra a Salamonban. Hétvégétől új nyitvatartási programmal várják a vendégeket a Borszéki Fontana gyógyfürdőben. Több mint 100 gyermek látogatta meg ezen a héten a Székelyföld televízió stúdióját. A 19. kiadásához érkezett a Tarisznyás Márton útján elnevezésű hagyományőrző rendezvény a Salamon Ernő gimnáziumban. 505 tanuló és a tanárok nagy többsége is székelyruhát öltött a jeles napra, ebben járták el a látványos körtáncot, az osztálymúzeumok pedig idén is sok látogatót vonzottak. Nem csak a gimnázium, de Gyergyószent Miklós életében is jelentős nap szokott lenni, amikor megszervezik a Tarisznyás Márton útján nevű hagyományőrző napot. Sokak napját feldobja az iskolába igyekvő székelyruhás fiatalok látványa, a gimnáziumot is sokan felkeresik ilyenkor. Az idei rendezvény megnyitóján Ferenczy Attila, a Salamon Ernő gimnázium igazgatója elmondta, 514 diák jelent meg csütörtökön, közülük 505-en öltötték magukra népviseletüket, az iskola tanárai pedig előjártak a jó példával. Bizonyára sokan közületek még meg sem voltak születve, amikor a hozzátok hasonló tanulókat, osztályközösségeket elvarázsolta a népi kultúra gazdagsága, és örömmel kapcsolódtak be a színes programokba, s a szervezésbe. Nektek is azt kívánom, hogy az a lázas lelkület, ahogyan készültetek a mai napra, példa legyen majd a következő nemzedékek számára is. Ugyanis ezt az eseményt az iskolánk valamennyi diákja, tanára és az egész személyzete mindig a szívén viselte. A 19 éves hagyományőrző napunknak immár elég hosszú története van, fokozatos fejlődése, aminek eredményeként néhány éve jócskán túlnőtte az iskola falait, és olyan igazi gyergyóikum lett, amelynek a híre nem csak a mi vidékünkre, hanem még külföldre is eljutott, sőt multikulturális programmá nőtte ki magát. Az idei rendezvény különlegessége az volt, hogy a gimnázium néhai igazgatójának, Szilágyi Ferencnek állítottak emléket. Fia, ifjabb Szilágyi Ferenc adományozott tölgyfacsemetéket az intézménynek, hogy azokat a kiszáradtak helyére elültessék, így adózva szülei emlékének. 2020-ban szeptember elején édesanyám születésnapjára fellátogattuk, 72. születésnapját ünnepelte. Fellátogattunk, kimentünk édesapám sírjához. A Salamon előtt elmenve édesanyám rámutatott a 2 kiszáradt fára, hogy Ferike, e helyébe 2 új fát kell hozni. Hát ő is rá egy hónapra meghalt, beletelt egy pár évben, míg feldolgoztam a hirtelen halálát, de összeszedtem magam, és sikerült megszerezzük azt a pár darabra tölgyfát, ami az öröksége lenne édesanyámnak és édesapámnak a Salamon számára. És azért esett a választásom a tölgyfára, mert 5-600 évig is elérhet. Népdal és szavallat meghallgatása, illetve papi áldások után elültették a csemetéket, majd az iskola előtti térre vonult a diáksereg, ott került sor a körtáncra. Pazarlátványt nyújtott most is az egymásba kapaszkodott fiatalok tánca és éneke, bár a szemerkélő eső kissé megrövidítette az élményt.
Ezt követően nyíltak meg sorra az osztálymúzeumok. Katonatoborzót, esküvőt, piacozást elevenítettek fel a diákok, tréfás előadások és gazdag díszletek között. Táncház is volt az első emeleten, sokan bekapcsolódtak. Most is igen sok látogatója volt a múzeumoknak, más iskolák diákjait is elvitték tanáraik a gimnáziumba, hogy részesei legyenek a salamonosok ünnepének. A Csíkszeredai ügyészség vádemelés nélkül lezárta az Úzvölgyi katonatemető ügyében Mihály Trnoveanu ellen indított büntető eljárást. Ezt a Nemzet útja szervezet elnöke közölte. Trnoveanu Facebook bejegyzésében azt írta, hogy az Úzvölgyi katonatemetőben 2023-ban végrehajtott keresztállítás miatt a Hargita megyei tanács elnöke, Csíkszentmárton önkormányzata és az Erdélyi Magyar Szövetség is feljelentést tett ellene. Ezek nyomán 2 büntetőeljárás is indult: közösség elleni uszítás, gyűlöletre uszítás, rongálásra való felbujtás, birtokháborításra való felbujtás, sírgyalázás, valamint építési engedély nélkül végzett temetői munkálatok miatt. Később a 2 eljárást összevonták, most pedig vádemelés nélkül lezárták az ügyet, számolt be. A szervezet elnöke szerint az első gyanúpontok kapcsán az ügyészek megállapították, hogy nem történt bűncselekmény. A 150 fakereszt felállítása kapcsán pedig megjegyezték, hogy bár fennáll a lehetősége, hogy ezeket engedély nélkül állították fel, ez nem esik a büntetőjog hatálya alá, mert az Úzvölgyi Nemzetközi Katonatemető nem minősül műemléknek. Hétvégétől új nyitvatartási programmal várják a vendégeket a borszéki Fontana gyógyfürdőben. Jó tudni, hogy az egészségbiztosítási pénztár által támogatott gyógykezelések kerete az idénre kimerült, de saját költségen igénybe lehet venni a szolgáltatásokat. A hét elején fertőtlenítették, tisztították a borszéki Fontana medencéit. Többen is dolgoztak a helyszínen, hogy minél rövidebb idő alatt befejezhessék a munkát. Jelen pillanatban vízcsere történik a Nagymedencénél, ezt évente 2-szer szoktuk megcsinálni, nagyon professzionális szűrőberendezéseink és szereink vannak, ezért elegendő, ha évente 2-szer lecseréljük az egész vizet, és most munkálatok is történnek. Ezzel az évente 2-szer kötelezően elvégzendő beavatkozással, valamint nyitvatartási programmódosítással készülnek a következő időszakra. Nagyon remélem, hogy teltházasok leszünk most így a vakáció ideje alatt is. Most szombattól kezdődően 10 órakor lesz a nyitvatartás, 10-től este 9-ig. Csak a nagyobb csoportok esetén szükséges az előrefoglalás. Ősszel megnyitottunk egy kinti medencét is, ami télen-nyáron működik, és ez nagy segítség volt, hogy minél több klienset, vendéget be tudjunk fogadni. Mint ismert, tavaly új magnetoterápiás géppel bővült a borszéki Fontana gyógyfürdő kezelőbázisa. Emellett pedig jó hír a létesítménybe látogatóknak, hogy a hűvösebb időszakokban fűtött kinti medencével is várják a vendégeket. Emellett pedig szintén tavalytól a Hargita megyei egészségbiztosítási pénztárral kötött szerződés alapján a támogatott gyógykezeléseket is igénybe lehet venni. A kezelés részen jelen pillanatban teltházasok vagyunk. A biztosítóház által visszatérített helyek száma már betelt jövő januárra, 2025 januárra, de akik szeretnék kifizetni a procedúrákat, kezeléseket, azokat bármikor szívesen látjuk. Gyógykezeléseket saját költségen is lehet igényelni. Ezeket modern felszereléssel, lelkes, fiatal, komoly szaktudással rendelkező személyzettel, balneológus szakorvossal végzik a Fontanában. A kezelésekre előzetes időpontegyeztetés szükséges. Információ igénylésért, valamint programálásért érdemes telefonon vagy e-mailben kapcsolatba lépni a gyógyfürdő munkatársaival. A borszéki önkormányzat által működtetett fürdőhelyiségben a betegségek megelőzésére fektetik a hangsúlyt, de terápiás kezelések is igénybe vehetőek itt.
ugyanakkor kikapcsolódásra, családi, baráti együttlétekre is alkalmas a fürdőhely. Marcel Ciolacu kormányfő kedden felkérte Simona Bucurao-Prescu munkaügyi minisztert, hogy intézkedjen arról, hogy a nyugdíjasok még az ortodox húsvét előtt kapják meg a nyugdíjukat. A Román Posta vezérigazgatója Valentin Stefan szerdai sajtótájékoztatóján elmondta, hogy a nyugdíjak húsvét előtt is kézbesíthetők, attól függ, hogy mikor érkezik meg a vállalat számlájára a pénz. Közlése szerint a Román Posta számláira általában a hónap vége előtt néhány nappal szokott megérkezni a nyugdíjpénz. Leszögezte, ha április 26-án pénteken megérkezik a számlára az összeg, a nyugdíjakat a megszokottnál korábban kézbesíthetik. Az elmúlt napokban sok kíváncsi óvodás és kisiskolás látogatta meg a Székelyföld televíziós stúdióját. A gyermekeknek igyekeztünk értékes, érdekes tevékenységeket bemutatni, a bátrabbak kipróbálhatták magukat bemondóként és műsorvezetőként is. Az elmúlt napokban több mint 100 gyermek látogatta meg a Székelyföld televíziós stúdióját. Egy rövid időre, kicsiktől a nagyokig mindenki bepillantást nyerhetett munkahelyünkre. A látogatóknak megmutattuk, hol vesszük fel a híradót, hol zajlanak a beszélgetős műsorok, majd a kamerát és a mikrofont is kezükbe vehették. Hét elején a Fogarasi Mihály általános iskola előkészítős step-by-step csoportja látogatott meg, akik egyszer riporteri és interjú alanyi szerepet próbáltak ki, azt követően pedig stúdióbeszélgetésre vállalkoztak. A kedvenc mesés könyvem a Bogyó és a Babóca. Az egészet már elolvastátok? Igen. Mi a kedvenc kocsifajod? Toyota. És miért az én? Mert nekünk az van. Melyik állatot szereted? A cicát. És miért? Azért, mert olyan cukinisszák a tejet. Még szoktál vele játszani? Fogócskát. Köszöntöm ma a mai nézőnket. Ma új vendégünket köszöntjük, hogy Villőt. És néhány kérdést fel fogunk tőle kérdezni. Mi a kedvenc állatod? Kutya. Van a házi állatotok? Van. Mi? Kutya és nyuszi. Mi a kedvenc állatod? A kutya. Miért? Mert cuki. Mi a kedvenc játékod? Maci. Köszöntöm a kedvenc nézőinket a Székely televízión. És itt van a vendégünk, Burján Gergő. És melyik a kedvenc bolygód? A Plutó. És miért? Mert az a legkisebb bolygó, de igazából az már nem bolygó. Melyik a kedvenc márkád? A Nike. És miért? Mert nekem van egy csomó Nike cipőm. Ez is Nike. Másnap kedden a Gyergyótekerőpataki Tarisznyás Márton általános iskola 5 évfolyamáról érkeztek diákok, a 0. csoporttól egészen a 4. osztályosokig. Akadt köztük olyan, aki nem vállalt szerepet, inkább élőben, tévében nézte, mit dolgoznak társai. Üdvözöllek! Mindjárt jön a vakáció. Milyen volt az iskola? Üdvözlöm! Az iskola nagyon jó volt, és a vakációt is nagyon várom. Mit fogsz csinálni a vakációba? Sokat fogok játszani és szüleimmel együtt lenni. Fogsz-e segíteni a szüleidnek? Igen, azt nagyon szeretek. Mikkel fogsz játszani? Testvéremmel és biciklizni fogok sokat. A mai híradóban beszámolna nekünk, hogy kb. Milyen jó idő lehet? Jó napot kívánok! Igen. Akkor milyen idő lesz? Hát máma úgy látszik, hogy kicsit esni fog. Maga szerint ez a idők jók vagy rosszabbak? Hát van, amikor jók, van, amikor nem. Maga hogy viseli ezeket az időket? Jól.
Maga szerint ez a fajta időkben mit kellene tenni az embernek, hogy kicsit vidámabb legyék, hogy ne legyék ilyen szomorúbb? Hát örvendenie kéne, hogy esik, és nem pusztul ki a világ. És mit fogsz csinálni a vakációban? Biciklizni. És szeretsz anyukádnak segíteni sokat? Igen. És szereted nagyon a szüleidet? Igen. És van kis testvéred? Igen. Hogy hívják? Boglárka. És téged hogy hívnak? Boróka. És milyen boróka? Potyó. Jó napot kívánok! Jó napot! Azt szeretném megkérdezni, hogy magának ez a Földvilágnapja hogy telik? Nekem nagyon jó, sokat segítek a Földnek. Az iskolákban ilyen helyeken valamiket készítettek el a Földvilágnapjára? Igen, csináltunk projekteket, és színeztünk is földet. És magának ki a tanítónéni? Bíró Éva. És szeret maga oda a tanárnőhöz járni? Igen. Ő a legjobb, vagy? Igen, ő a legjobb. Szerinte ez a Földnap, amit kitaláltak az emberek, mennyire helyes dolog? Szerintem nagyon helyes dolog, azért találták ki szerintem, hogy védjék a Földet. Szia! Szia! Mit csinálsz a nyári vakációba? Nyaralni megyünk. Hova? Bulgáriába. Ja. Sok mit fogsz csinálni? Belemegyek a tengerbe, úszok. Milyen a zöld hét? Jó. Miért jó? Mert nem kell tanulni, meg lehet pihenni. És a vakációról mit gondolsz? Jó lesz, mert nem kell korán kelni, és lehet játszani sokat. Csütörtökön délelőtt pedig a Csodavilág napközi otthon nagycsoportosai látogatták meg stúdiónkat, a gyerekek énekeltek és táncoltak is nekünk. A téren megy a villamos, arra jár a kis Mariska, jaj, de aranyos. Csipp-csap, csap a nagy kanári madár, engem a babám a kapuba vár. És te mennyire szereted a kutyákat? Nagyon. Egyszer voltunk egy barátnőmnél, Teónál, és megnéztem a bigorkutyájukat, olyan játékos volt. Mi is látogattuk mamáikat, és nekik is van egy cicájuk, csak azt nem lehet elkapni, mert túl gyors. És volt Teóiknak egy kicsi aranyos nyusziuk is, Borsosnak hívták, és nagyon puha volt. Én nagyon szeretek néptáncolni, mert járok is, és már nagyon sokat fejlődtünk Fannival, és lehet, hogy még fogok járni, mert abba is nagyon jó vagyok. Én a kicsikhez járok néptáncra, és nagyon szeretek táncolni. Én régebben a nagyokhoz jártam, de most már a kicsikhez járok, de amikor Fanni is megy a nagycsoportban, én is megyek. Amikor Tekla megy a kicsikhez táncolni, akkor én is megyek. Mert nagyon szeressük egymást, és ovistársak vagyunk. Úgy láttuk, a gyerekek jól szórakoztak a stúdiólátogatás alatt, másokat is szívesen látunk, akik kíváncsiak a televíziózás világára. A fogamzásgátlók is felkerülhetnek az ártámogatott gyógyszerek listájára, jelentette ki az egészségügyi miniszter. Alexandru Rafila azt nyilatkozta, mérlegelik a minisztériumban, hogy bizonyos védőoltásokhoz hasonlóan az orvos által felírt fogamzásgátló készítmények is kerüljenek fel az ártámogatott gyógyszerek jegyzékére. A kedvezményezettek köréről még tárgyalnak, tette hozzá. Arra a kérdésre, hogy a kiskorúakra is kiterjedne-e az intézkedés,
A miniszter azt válaszolta, erről még tárgyalnak, de kiskorú esetében szükséges a szülők hozzájárulása. Szerda délután sor került a Heuréka 7.0 záróeseményére, amely a Székelyudvarhelyi Közösségi Alapítvány tudományokat, technológiát és képzőművészeteket népszerűsítő támogatási programja. Idén 12 projekt valósult meg a támogatásból iskolások részvételével. Szerda délután rengeteg látványossággal és kíváncsi gyerekkel telt meg az Agora Business Center, hiszen ez adott helyszínt a Heuréka 7.0 záróeseményének, ahol a 12 megvalósult projektet mutatták be a szervezők. A program hónapokon keresztül tartott képzőművészeti, technológiai és tudományos témakörben pályázhattak az oktatók, hogy iskoláskorú gyerekeknek tartsanak foglalkozásokat. A Heuréka Alap az egy támogatási program, amely keretében igyekszünk olyan projekteket támogatni, amelyek kicsit a tudományok, művészetek, technológiát viszik közelebb az 5-12-es diákokhoz. Idén 12 projektet sikerült támogassunk, ami az eddigi évekhez képest a legmagasabb szám. Ennek nagyon örülünk, hiszen a projektek között van 3 olyan projekt, ami nem Udvarhelyen valósult meg, hanem Udvarhelyszéken. És ez egyre inkább azt jelzi nekünk, hogy nem csak a térségünkben, hanem picit távolabbról is érdeklődnek a program iránt. Többek között olyan projektek valósultak meg, mint a már jól megszokott fizikashow, de akár a podcastek művészetébe is betekintést nyerhetünk, digitális szuperhősökké is válhatunk, ezen belül akár az agyagozás művészetét is megismerhetjük, de Székelyudvarhely művészettörténeti látványosságaiba is bepillantást nyerhetünk, és még sok más projekt megtalálható itt. A 12 projekt színes palettát képezett a gyerekek számára, többek között fotókból animációt készíthettek, csillagokat vizsgálhattak, tudományos kísérleteken vehettek részt, vagy akár a podcast gyártás kihívásaival is szembenézhettek. Projektünknek a címe az Beszéljünk fiatalosan és podcast képzés, így már elég sokat elárultam róla, tehát podcast gyártást ajánlottunk fel a fiataloknak, és ezzel az elsődleges célunk az volt pont, hogy a 9-12-es osztályosokat, tehát a fiatalokat, középiskolásokat tudjuk megfogni, és egy olyan tudást adni a kezükben, ami ha arra gondolunk, hogy milyen a mostani világ, mennyire jelen van a média, és mennyire jelen van az, hogy valaki kezelni tudja a telefonját, esetleg a kamerát, akkor valósággal ez egy szuper képesség, mondhatjuk ezt is, úgyhogy ezt próbáltuk átadni a fiataloknak. 22 diák gyűlt össze a képzésünkre, nagy volt az érdeklődés, örültünk nagyon neki, és így 2 csoportra osztottuk őket. Az első csoport képzése is 6 hetet tartott, és a második csoporté is pont most zajlik, 6 hetet tart, 6 hetet fog tartani. Minden héten 2 délután, és van egy hosszabb egésznapos projekt, ahol ők dolgoznak már az utolsó napokban, amikor megtanultak, akkor forgatnak, vágnak, forgatókönyvet készítenek. Az összes megvalósult projektről rövid videós összefoglalók találhatóak a Heuréka Facebook oldalán, illetve a szervezők már készülnek a 8. kiadásra is, érdemes figyelemmel követni az újdonságokat. 110 helyszínen indít jelölteket a június 9-i helyhatósági választáson az Erdélyi Magyar Szövetség. Sajtótájékoztatóján Zakariás Zoltán, a párt elnöke elmondta, szeretnék növelni a polgármestereik számát, ugyanakkor Marosvásárhelyen beszeretnének jutni a városi tanácsba, ahol alpolgármestert indítanának. Meggyőződését fejezte ki Zakariás Zoltán, az Erdélyi Magyar Szövetség elnöke arról, hogy alakulata be fog jutni Marosvásárhelyen a képviselőtestületbe, sőt szerintem megszerzik az egyik alpolgármesteri tisztséget is. Kolozsvári sajtótájékoztatóján sajnálatát fejezte ki, amiért az országos megállapodás ellenére nem tudtak minden településen méltányosan megegyezni az RMDS-szel, ez számukra a koalíciós listát jelentette volna. Az RMDS szövetségi állandó tanácsa azonban előzetesen megtiltotta ennek lehetőségét. Azt is fontolgatják, hogy Maros és Szatmár megyében külön megyei tanácsosi listát is állítsanak, de előtte fel akarják mérni, hogy önálló indulásuk gyengítené vagy erősítené-e a magyar képviseletet. Körülbelül 110 helyszínen, körülbelül 50 polgármester, illetve megyei tanácselnök jelölttel, és körülbelül 1300 helyi, illetve megyei önkormányzati képviselőjelölttel indulunk, és
Ebben benne vannak nyilván a polgármesteri jelöltekben azok is, akik Erdélyi Magyar Szövetség színeiben indulnak, illetve azok a független színekben indulók, akiket mi támogatunk. Ami az európai parlamenti választásokat illeti, közös listával indulnak az RMDS-szel. Szilágyi Zsolt az EMS jelöltje 4. a listán. Zakariás arról is beszélt, hogy problémát jelent, hogy a helyhatósági és az európai parlamenti választások összevonása miatt egyetlen választási bizottság fog működni minden szinten. A szavazóbizottságok tagságának létszámát azonban a kormány nem növelte meg, ami azt fogja eredményezni, hogy a parlamenti mandátummal nem rendelkező pártoknak nem jut hely a testületekben. Éppen ezért módosító javaslatot terjeszt be a parlamentben az EMS-t is hátrányosan megkülönböztető állapot megszüntetése érdekében. Magabiztos győzelmeket ért el a VSK Gyergyó felnőtt együttese az elmúlt napokban, és így az első helyen zárta a labdarúgó 4-es liga Hargita megyei csoportjának alapszakaszát. Hétvégén már az alsó és felsőházi rájátszás mérkőzéseivel folytatódik a bajnokság. Az már korábban biztossá vált, hogy a Hargita megyei labdarúgó-bajnokság felsőházi rájátszásának biztos résztvevője az Agyagfalvi Lendület, a Csíkszentsimoni FC és a VSK Gyergyó. A megmaradt kiadóhely sorsáról azonban az elmúlt szombati találkozók döntöttek. A két székelyudvarhelyi gárda volt esélyes a 4. hely megszerzésére, a Rozeál azonban 5-1 arányban maradt alul hazai pályán a gyergyóiakkal szemben, a Olimpiákhoz pedig 1-1-et játszott Homoródalmáson, így utóbbi udvarhelyi gárda csatlakozott a felsőházi folytatáshoz. A VSK Gyergyó hétvégi győzelme után szerdán ismét pályára lépett, a 17. fordulóból elmaradt összecsapásukat pótolták. A már mindenképpen alapszakasz győztes gyergyóiak nem bíztak semmit a véletlenre, már az első félidő végén 8-0-ra vezettek a homoródalmásiakkal szemben. A második félidő kevesebb találatot hozott ugyan, de a vége így is nagyarányú VSK győzelem lett, 11-0-ra nyert Cepes Andrej csapata. Hétvégén már a rájátszás mérkőzéseivel folytatódik a bajnokság. A felsőházban a VSK Gyergyó a székelyudvarhelyi Olimpiákoszt fogadja vasárnap délután 2 órától a Gyergyószentmiklósi stadionban, Agyagfalva pedig Szent Simon együttesét látja vendégül délután 5 órától. Az alsóházban szombaton délután Balánbánya Csicsó és Székelykeresztúr Zetelaka meccset rendeznek, vasárnap pedig a Rozeál fogadja Homoródalmás csapatát. Most pedig nézzük a nap fontosabb témáit röviden még egyszer. 505 tanuló és a tanárok nagy többsége is székelyruhát öltött a hagyományőrző napra a Salamonban. Hétvégétől új nyitvatartási programmal várják a vendégeket a Borszéki Fontana gyógyfürdőben. Több mint 100 gyermek látogatta meg ezen a héten a Székelyföld televízió stúdióját. Ez volt a Napszemle csütörtökön, köszönöm a figyelmüket, a holnap esti viszontlátásra. A Napszemle bemondóját a Timus Butik öltözteti.